Deák Zoltán, egy asztal élete. Szép, tágos szobában élt az asztal, kényes, finom bútorok között. Boldogan nézegette magát a nagy fali tükörben, s amikor meglibbent rajta a sejmesen himzett terítő, így szólt a szomszéd bútorhoz. Látjátok, szebb ruhám van, mint a gazdaszonyunknak. Szóval nagyon megelégedett és boldog volt az asztal ebbe a cifra környezetben, s annak különösen örült, ha ebéd és vacsora időben telerakták pompás falatokkal. De bizony, ahogy múltak az évek, megkopott rajta a fényes máz, kicsorbultak lábai, és csúnya repedések szántottak végig rajta. De még mindig hivalkodva nézte magát a tükörbe, nem akarta észrevenni, hogy bizony már megöregedett. Pedig olyan gyönge és rozoga volt már akkor, hogy majdnem az egész napot átszúnyogálta. Így történt, hogy amikor egy reggel felébredt álmából, az Ócska piacon találta magát. Azt hitte, még mindig álmodik, sehogy sem tudta elképzelni, hogy ilyesmit is megeshetik vele. De bizony, amikor másnap egy szegény viskófalaik közé vitték, néhány ütött-kopott bútor társaságába, tudta már, hogy ez nem álom, hanem valóság. Így hát új élete kezdődött az asztalnak, s hogy múltak a napok, egyre jobban megszokta új életét. Itt bizony üresen állott, se szép terítő, sem pompás ételek nem görnyeztették. Sehogy sem tudta ezt megérteni. Örökké azon tűnődött, hogyan lehet az, hogy régi gazdái annyi jót ettek délben, este, itt pedig van olyan nap, hogy csak kenyér jut az asztalra, s néha csak egy bögre színtelen leves. Most már az asztal is tudta, mi a szegénység, s együtt búsult az éhes gyerekekkel, s együtt örvendezett velük, ha olykor teli fazekat, vagy egy jó meleg cipót tettek rája. Így folyt az élete. Míg aztán egy fog vacogtató téli napon apróra vágták. Eleinte nem értette, miért bántják, de mikor tüzet raktak vele a rozsdás kályhába, s a fázó gyerekek boldogan dörzsölték kezüket a lobogó tűz mellett, az asztal is boldogan felsóhajtott a lángok között. Legalább ennyi örömöt szerezhettem a szegényeknek.